Szép jó estét kívánok minden kedves nézőnek a tévé előtt, és meghitt estét többek között. Szombat este van, és hát holnap nagy napra készülünk, e kapcsán fogunk ma este beszélgetni. Halottak napján és minden szentek ünnepén az emberek kimennek a temetőbe, és gyertyát gyújtanak. Emlékeznek. Európában, így hazánkban is a szomorúság, a félelem, az elkeseredés és a pislákoló gyertyák fénye uralja ezt a napot. Más kontinenseken azonban a halállal való szembenézés és a megemlékezés másként történik. A családok ünnepként tekintenek erre az időszakra, egyes kultúrákban akár karneváli hangulat is társulhat ezekhez a napokhoz. Érdemes végig gondolnunk, hogy mi magunk hogyan viszonyulunk a halálhoz, hogy hogyan éljük meg szerettünk elvesztését, továbbá a halottak napja mennyire szakítja fel még a be nem forrt sebeket. Egyáltalán hogyan éljük meg ezeket a napokat, ha távol vagyunk elhunyt szeretteinktől? Ma megpróbáljuk kicsit átérezni mi is a halottak napját, és válaszokat találni a gyásszal kapcsolatos kérdéseinkre. Tartsanak velünk! Szerbusz Anna, köszöntelek itt a stúdióban. Szia Petra, én is jó estét kívánok a nézőinknek. Én azt hiszem, hogy bár minden évben visszatérünk erre az alkalomra, érdemes minden évben visszatérni erre az alkalomra, hiszen azért ez egy olyan rituálé, amiben az emberek többsége, hogyha belegondol, mindig egy kicsit negatív érzések fogják el, pedig szerintem át lehet ezt keretezni, és tényleg egy pozitív, szép hagyományjá lehet tenni az ember életébe. Persze, hogy az elvesztéssel és a gyásszal jár a halottak napja, minden szentek, ettől függetlenül tényleg, ha átkeretezzük egy picit a fejünkbe, akkor akár tényleg egy meghitt ünnepé is válhat. Fogalmazhatok így? Igen, én is teljes mértékben ebben hiszek, hiszen azt gondolom, hogy miután a gyász lejár az életünkbe, ugye nagyjából azért ez egy egyéves, vagy akár egy kicsit több, hosszabb idejű folyamat, akkor megszületik végül is egy másfajta szemlélet, amiben akár az is benne van, hogy miért lehetek hálás az illető személynek, hogy része volt addig, ameddig része volt az én életemnek. Mert hogyha belegondolunk, akkor végül is senki nem halt meg teljesen, akinek van, aki mesélje a történetét. Hogyha ugye fel tudjuk eleveníteni a régi élményeket, emlékeket, akár a nagymama is él tovább a süteményreceptjeink keresztül, a hagyományokon, a ritusokon keresztül, amiket bevezetett a családba, hogy elő tudjuk venni a régi fényképeket, és felidézzük azokat a boldog pillanatokat, amiket együtt töltöttünk. Ez egy nagyon szép dolog, és talán a szülőnek egy fantasztikus lehetőség arra, hogy ezeket az emlékeket tudatosan is ápolja, hiszen ugye a napnak a forgatagában elfeledkezünk arról, hogy azért egy gyereknek mennyire szüksége van arra, hogy legyenek gyökerei, legyenek történetei az őseiről, akár azokról is, akiket soha meg nem ismert. Mert mondjuk lehet, egy gyerek soha nem találkozott dédnagymamájával, dédnagytatájával, de hogyha tudja azt, hogy hol van az ő sírja, hogyha meggyújt egy gyertyát, hogyha emlékeznek rá családilag, akkor neki is ez egy ilyen folytonosság érzetet ad, hogy tudja, hogy kihez tartozik, hova tartozik, milyen ember volt az ő nagytatája, nagymamája, dédnagytatája, mert ez is az ő identitásának a része. Két dolog jut eszembe erről az alkalomról. Az egyik az, hogy szerintem példát vehetnénk sokszor a gyerekekről, mert számukra ez egy annyira élvezetes ünnep. Tehát, hogy azt vesz észre az ember, ahogy mennek, és este van, és feljönnek a csillagok, és meggyújtják az emberek azt a rengeteg gyertyát, és hogy ez tényleg olyan csodálattal nézik, annyira pozitívan gyújtják meg ők is azokat a gyertyákat, annyira élvezik az egész szertartást elejétől a végéig, arról nem is beszélve, hogy az egész család együtt van. Tehát, hogy ne felejtsük el, hogy azért általában halottak napjára, minden szentekre a család összegyűlik. Tehát visszamegy mindenki a gyökereihez, oda, ahova a nagyszülőket, a dédszülőket eltemettük. Tehát összegyűlünk ismételten, akár mint karácsonykor. Tehát, hogy ez megint csak egy ilyen pozitív hozadéka ennek a dolognak. Igen, hogyha visszagondolok én is gyerekként, hogyan éltem meg ezt az ünnepet, akkor tényleg az, ami eszembe jut, a gyertyáknak a fénye, igen. És ugye este, hogy arra mennyire kíváncsiak voltunk, hogy fú, akkor a temetőben mindenhol égett a gyertya, és a sült gesztenyének az illata. Igen. Tehát az teljesen
így egy az egyben megjelenik ugye ez az érzés, és hogy valóban gyerekként, illetve most már felnőttként sem, mert persze volt egy ilyen átmeneti szakasz, amikor úgy valahogy én is egy kicsit úgy nem voltam rendben ezzel a halottak napjával, meg úgy olyan negatívan éltem meg, de most már teljesen átkereteződött ez az élmény, mert hogy gyerekként tényleg egy teljesen ilyen pozitív, találkozási, ünneplési érzést adott, mert ugye a gyerekként teljesen másként éled meg a gyászt, és hogyha a szüleiden látod, hogy számukra fontosak ezek az emlékek, hogy van, aki ápoljon ugye egy sírt, mert hogy egy gyerek jó esetben nem csak halottak napján megy ki a temetőbe, hanem részt vesz akár ebben az egész éves folyamatban, hogy ugye letakarítani a sírt, virágot ültetni. Nagyon érdekes az, hogy az én kislányom most 2 éves, és az én anyósom még akkor haltak meg, még mielőtt ő megérkezett volna az életünkbe, és rendszeresen járunk vele a temetőbe, úgyhogy neki is van ilyen kis seprűje, akkor leszokta sepregetni a sírt, és tehát még majdnem beszélni sem tudott, és a férjem mondta neki, hogy megyünk Vilitatához. És a kislányom rávágta, és Ami mamához. És amikor megkérdezem tőle, hogy akkor Ami mamád és Vilitatát hol lakik, akkor mutatja, hogy ott fenn. Tehát hogy már ugye egy 2 éves gyereknek is lehet története arról, hogy tudja az, hogy neki voltak olyan nagyszülei, akiket ő meg se ismert, és ugye már egy nagyobb gyerek részt vehet abban is, hogy a szülővel együtt ugye gondozzák a sírt, és hogy egyáltalán amikor ott megállnak, és felelevenednek történetek, hogy akkor azokat meghallgassa. Tehát, hogy ez egy tényleg egy ilyen folytonosságérzés. De ez is egy tanulható viselkedés minta. Tehát nekem mindig az van a fejemben, hogy tényleg nekem is, hogyha a gyerekkoromra gondolok, akkor egy ilyen nagyon pozitív érzés jön be. Egyrészt az a fajta nyugalom, ami a temetőben van, az a fajta természet, hiszen nem tudom, a város beton rengetegéből hirtelen fák vannak ott, és zöld van, és valahogy virágok vannak tavasztal, és ősszel pedig hatalmas tért ígérő levél, gyönyörű szép színekkel, az ősz színeivel, levelekkel, tehát hogy egy ilyen nagyon pozitív nyugodtság van bennem a gyerekkoromban. Mégis azt veszem észre, hogy a gyerekek az évek alatt egyszerűen a szülőket nézve eltanulnak egy ilyen nagyon feszes, nagyon szomorú állapotot, amit aznap viselni kell. Tehát, mint hogyha azt a mintát tanítanánk nekik, hogy márpedig, amikor a temetőben mész, hajtsd le a fejed, legyél szomorú, igen, nagyon, tehát, hogy nem érzem a lényegét, hogy inkább arról beszéljünk, hogy most igen, oda megyünk, és találkozunk, és beszélgetünk, és kijövünk, és sétálunk egyet, és egyébként este is tudsz a mamával és a papával beszélgetni, csak elmegyünk és rendezzük a sírjukat, és ott is tudsz. Tehát, hogy egy ilyen tényleg egy pozitív keretezést adnánk, hanem megtanulnak egy ilyen befelé fordulós magatartást erre a napra. Igen, persze egy friss gyászélmény, ez teljesen természetes, tehát hogy ezt nem ezt vitatjuk, hanem akkor, amikor igenis évek telnek el, és még mindig ugyanez az élmény van ott valahogy a levegőben. Talán én egy kicsit ahhoz kötöm, ugye mondtam, hogy az én életemben is volt egy ilyen köztes rész, amikor úgy valahogy a temető ilyen negatív élménnyé változott, és most, hogyha végig gondolom, akkor végülis az onnan kezdődik, amikor már nagyobb voltam, tehát nem ilyen óvodás kisiskolás, hanem már ilyen 5-8 osztályos diák, és már volt élményem arról, hogy milyen az, amikor valakit eltemetnek. Tehát, hogy az a megrendülés érzése, amikor már ugye 8-9 éves kortól már egy gyerek felfogja azt, hogy a halál az egy végleges állapot, mert addig nem igazán látja azt, hogy ez most akkor valami olyan, ami soha nem fog megszűnni. És ugye 8-os voltam, amikor a nagymamámat eltemettük, és emlékszem arra az érzésre, amit úgy igazából nem volt hova tennem magamban, hogy fú, tehát, hogy az egy olyan. Tényleg, szerintem mindenki, amikor az első gyászélményével találkozik, 8-9 éves kor után, akkor megtapasztalja ezt a megrendülés érzést, hogy ez vele is megtörténhet. És talán egy kicsit ebben benne van az is, amit gyerekként nagyon sokszor megfordul a fejünkbe, hogy mi van akkor, hogyha szüleinket veszítjük el. Tehát tudat alatt egy kicsit valahogy ott lappang a levegőben, hogy mi van akkor, hogyha ezt nekünk kell megtennünk, és mi kell majd ápoljuk azt a sírt, még akkor is, ha nincs kimondva. Mert ugye a gyerek mindig rákérdez arra, hogy akkor igen, ígérd meg nekem, hogy te soha nem fogsz meghalni, és ugye, hogy te mindig mellettem leszel? Tehát ez a kérdés valahogy a levegőben van. Na és ezt kell jól helyre tenni egy szülőnek, illetve a gyereknek is megérteni, hogy lesznek és vannak veszteségek az életünkben, nem tudjuk, hogy mikor, de hogy igazából
pontosan emiatt, tehát végülis a halál pontosan az élet tiszteletére tanít meg, hogy értékeljük azokat a pillanatokat, amikor együtt vagyunk, a közös minőségi időt, hogy ebből legyen minél több, mert ezek lesznek a megtartó hamuvasült pogácsák, amik akár egy gyász folyamatban végig tudnak kísérni, amit végülis nem tudunk soha, hogy ez mikor fog bekövetkezni az életünkbe. Szerencsés esetben minél később. Ez a rituálé, ez csak a temetőben való megtett egykőről szól. Ezt hogy érted? Tehát ezt hogy... most nagyon szimbolikusan igen. értem, tehát hogy csak arról szól ez a nap, hogy mi elmegyünk a temetőbe, és gyújtunk 3 gyertyát, és hazajövünk. Értem, tehát nem csak erről. Az egy, tehát az ugye az egy láthatóvá tétele annak, hogy én valakire emlékszem, de hogy ez az emlékezési folyamat nem csak a temetőben történhet meg, hanem ugye amikor ott van mondjuk annak a nagyszülőnek, vagy dédszülőnek a születésnapja, hogy akkor is emlékezni tudok rá úgy, hogy mondjuk nem megyek ki a temetőbe. Vagy egyáltalán az, hogy a történeteket ilyen teljesen természetességgel beszélem, mesélem, akár családi összejöveteleken. Tehát, hogy akkor nehezebb szerintem egy gyereknek és egy felnőttnek, hogyha ez a látogatás tényleg egy évben egy egyszeri alkalomra korlátozódik, és nincs egy folytonosság ebben az egészben. Mert hogyha én folyamatosan éltettem az ő emlékét, és mondjuk vasárnap, amikor megsütök egy süteményt, hogy néz nagymamának a receptes könyvéből, tudod, ez a kis Kossuth kifli, ez pont úgy van, ahogy ő készített, és emlékszel, hogy hányszor ettünk, amikor mamáékhoz mentünk, és akkor ez benne van végül is a napi kommunikációban. Tehát, hogy akkor sokkal inkább jól tudom kezelni az ilyen típusú helyzeteket. Érdekes egyébként, hogy ez a fajta közelség a temetővel és ezzel az egésszel újra öregkorunkban, időskorunkban jön vissza. Nem tudom, hogy észrevetted-e ezt, hogy a fiatalkorban nagyon szívesen megy be a gyerek, nagyon élmény, ahogy az előbb is beszéltük, ez az egész nap is. Mint ahogy időskorban ez visszajön, ez a természetesség, hogy szívesen sétál, hogy mondjuk a barátnőjével vagy ismerősével megy egy kört és elbeszélik, hogy emlékszel, ismertem azt a doktort, vagy nála voltunk, vagy összefutottunk a Viden Parkba, és most a felesége. Tehát, hogy rendesen ilyen temető túrákat csinálnak, jól érzik magukat, leülnek egy padra, akár órákig elbeszélgetnek a párjukkal, hashtag elveszítették és hozzájuk mentek ki. Tehát, hogy ez a fajta közvetlenség, felszabadultság időskorban jön vissza ezzel kapcsolatban, amikor természetessé válik ez a dolog, és nem egy nagyon rossz érzés kerít magába, vagy hatalmába, hogyha elmész mellette, vagy be kell menned. Igen, hát az életnek része mindenképpen a halál. Tehát így, amúgy is vannak kis halálok az életünkben, kis vesztesség élmények, amikor ugye véget ér egy szerelem az életünkben, vagy akár ugye a múlt műsorunkban beszéltünk az elköltözésről, vagy akár életciklusok lejárnak. Tehát, hogy ezeket is mind vesztességélményként éljük meg. És azt látom, hogy minél idősebb valaki, annál bölcsebben tud jelen lenni az ilyen típusú szituációkban, illetve az is nagyon fontos, hogy az időskor az Ericksoni fejlődés elméletben ez az integritás versus kétségbeesés szakasza. És az a személy tud nyugodtan szembenézni akár a halál lehetőségével, aki jól megélte az előző életciklusait. Tehát, hogy ő 80 évesen nem arra fog vágyni, hogy egy serdülő fiatal legyen, hanem tudja, hogy most az a dolga, hogy ő most idős ember, és hogy nagyszülőként, hogy továbbadjon akár történetet az unokáinak, hogy gondoskodjon, hogy jelen legyen a család életében, addig, ameddig lehet. És ott van a Mitch Albomnak a Keddi beszélgetések az életről és a halálról című regénye, egyik kedvencem, és abban van az a példa, hogy végeredményben így kellene élnünk, mint ahogy abban a buddhista példázatban van, hogy tegyük minden nap a kismadarat a vállunkra esténként, és kérdezzük meg attól a kismadártól, hogy úgy élek-e, ahogy én élni akartam, az vagyok, aki lenni szerettem volna, mert hogyha én minden nap ős számot vetek azzal, hogy bármikor véget érhet az életem, különböző okokból kifolyólag. Tehát, hogy tényleg nincs olyan, hogy valaki biztos legyen abban, hogy ő most 100 évig fog élni, hanem soha nem tudjuk, hogy mi az, ami történik az életünkben. De hogyha rendben vagyunk magunkkal minden egyes este, és tudjuk, hogy abban a napban, ami tőlünk telhető volt, azt megtettük, és annak, akinek kellett segíteni, segítettünk, ott voltunk, odafordultunk, kapcsolatainkat ápoljuk, akkor már nincs egy ilyen görcsös ragaszkodás az élethez, hanem elfogadom annak a lehetőségét, hogy egyrészt veszteségek is élhetnek, egyrészt, hogy bármikor véget élhet az életem, és ettől nem fogok kétségbe esni. Egy nagyon szép mondatot hallottam, nem tudom, hogy ki írta, hogy meghalni mindenki meghal,
De élni nem biztos, hogy mindenki él. Tehát, hogy leginkább ugye nem is feltétlenül halállal kellene foglalkoznunk ezzel a kérdéssel, hanem azzal, hogy mennyire tudjuk teljesen megélni azt az életszakaszt, amennyi adatot nekünk. Anna, még valami nagyon fontos dolog van, amivel szerintem foglalkoznunk kell, az pedig az, amikor nem tudunk helyhez kötötten emlékezni a halottainkra. Tehát én például, ha halottak napjára nem tudok hazamenni, már pedig elég sokszor előfordult a 7 év alatt, hogy nem úgy jött ki a lépés, akkor sem szabad elkeserednem. Tehát magyarázzuk meg, hogy miért, mert hogy erre már jó párszor megadtad a választ, de hogy szerintem ez egy fontos dolog, hogy ez nem csak helyhez kötötten működik. Igen, tehát az emlékezés az végül is a szívünkben, lelkünkben, ugye a gondolatainkban történik meg elsősorban. Tehát, hogy lehetek én fizikailag jelen bárhol, és semmit sem érezhetek. Tehát igazából nem az a lényeg, hogy én fizikailag feltétlenül kimenjek oda a temetőbe. Jó, ez is fontos, hogyha megtehetem, akkor tegyem meg, viszont hogyha nem, akkor a belső folyamat az úgyis ott van legbelül. Érdemes ilyenkor egyébként otthon is ezeket a rituálékat levezetni, akár nem. Tehát, hogy akár ha az ember úgy érzi, akkor egy gyertyagyújtással is újra otthon lehet egy pár perc erejéig, vagy újra emlékezhet azokra a szeretteire, akiket elveszített, nem feltétlenül kell tényleg ott lenni. Tehát ezt a rituálét egy idegen országban, vagy egy idegen városban is megtehetjük, hogyha nem jut időnk arra, hogy mondjuk eljussunk. Igen, szerintem a legfontosabb dolog ehhez ez a csendes óra, vagy néhány csendes perc, amikor tényleg jelen vagyunk ebben az emlékezési folyamatban, hogy ne csak így futtában egy gondolat erejéig átsuhanjon rajtom, hanem hagyjunk időt arra, hogy ezek az emlékek felidézhetővé váljanak. Ez a nap akkor talán a legveszélyesebb, hogyha abban az időszakban van, ugye, amikor friss a gyászunk. Igen, hát az első halottak napja az mindenképpen meghatározza az életünkben, amikor egy olyan szeretett szemét veszítettünk el, aki ugye nagyon-nagyon fontos az életünkben, legyen a szülő, legyen a társ, tehát az szerintem egy fordulópont ebben az egész folyamatban, mert lehet, hogy addig kijártunk a temetőbe egy olyan dédszülőhöz, aki talán nem is ismertünk, vagy túl kicsik voltunk, és nincs hozzáköthetően nagyon sok emlékünk, de az, amikor elveszítünk egy szeretett személyt, tehát hogy az a halottak napja tényleg egy jóval hát negatívabb élményt jelent. Tehát, hogy senkitől sem várható el az, hogy egyből átkeretezze azt az érzést, hanem ott igenis időt kell adni a fájdalomra, a sírásra, a könnyekre, tehát hogy ez is teljesen természetes része a folyamatnak. Akkor fontos, hogy ezzel foglalkozunk, és erre időt adjunk, viszont akkor sem szabad a halottak napjára éveken keresztül így visszagondolni, akármennyire friss is az első alkalomkor ez a dolog. Tehát, hogy én arról beszélek, ha mondjuk szeptemberben történik egy gyász, egy elvesztés, és ugye most október végén erre rájön egy halottak napja, amikor az ember amúgy is elég sok időt foglalkozott ezzel, amúgy is frissen él benne ez a gyász folyamat, akkor sem szabad így megtartanunk, meg kell próbáljuk átkeretezni a következő évben már egy picit, amennyire ez lehetséges, vagy rá 2-3 évre már ezt a napot, hogy ez a rituálé mégis inkább megnyugvást és pozitív gondolatokat hozzon a számunkra, mint hogy ez a friss veszteség maradjon meg arról az évről. Én azt gondolom, hogy végülis az összes negatív élményünkkel így van, hogy ahogy telik az idő, valahogy ezek az érzések is megszelidülnek, hogy persze, hogy benne van egy nosztalgia, meg amúgy is fáj ez az egész érzés, de egy idő után csak megszületik valahogy úgy teljesen természetesen ebben a folyamatban a hálának az érzése, illetve szerintem az egyik kulcs gondolata ennek az egésznek, amikor el tudom engedni ezt a fajta kontrollt a kezemből, hogy nem feltétlenül a düh szakaszában ragadok le, és azt mondom, hogy miért pont velem történt meg, miért pont most, miért nekem kell ezeket a dolgokat elviselni, hanem azt mondom, hogy kész, ez megtörtént, tehát, hogy ebben most már semmit nincs, amit tennem, viszont az, amiben van, hogy én felelősséggel tartozom azért, hogy szülőként, vagy nagyszülőként, vagy bármilyen minőségemvel bennem vagyok, hogy annak a gyereknek, aki az én életem része, hogyan tudom átadni ezt az élményt és érzést. Azt hiszem, hogy záró mondatnak még egyszer elismételhetjük azt, hogy vegyünk példát ezen a napon egy kicsit a gyerekekről is.
legalábbis hangulatban próbáljuk átkeretezni, és próbáljunk meghitté tenni annélkül, hogy túlságosan szomorúvá válna ez a nap, hiszen megvan ennek is a szépsége, mint ahogy mindennek. Köszönöm szépen, hogy itt voltak velünk. Jövő héten is találkozunk szombaton itt az RTI Magyar Televízió műsorán, 6:30-kor a Pszichotrillákban. Addig is hallgathatnak minket az RTFM-en, a 97.1-en vagy a 88.1-en. Este 8 órakor csütörtökön, ugyancsak a Pszichotrillákban. Köszönöm, Anna, ezt a meghitt beszélgetést. Én is köszönöm. Viszontlátásra. Viszontlátásra.